oda megyünk. Igen, persze, ide jövünk. És itt mi található? Itt van a Bábes-Bolyai Egyetemnek a Kémiai és Vegyészmérnöki Kara, amelyiken van magyar tagozat is. Megnézzük? Persze, hogy minden. A középiskolások kémiai labortáborának elsődleges célja a kísérletezés örömének felfedezése, továbbá lehetőséget biztosítani önálló laborgyakorlatok elvégzésére, a kémia versenyek megismerésére, valamint az ezekre való felkészülésre. A labortábor a Firka műhely tevékenységeként jött létre, amely a BBTM Magyar Kémia és Vegyészmérnöki Intézet, valamint az EMT kémia szakosztály közös szervezésében valósult meg, a KAP támogatásával. További érdekes kísérleteket és információkat a Firka Diáklapban olvashattok, és ha mindez felkeltette az érdeklődéseteket, akkor a BBTM Kémia és Vegyészmérnöki Karának magyar tagozatán a helyetek. Várunk mindenkit!